végére már csak egy feladatunk maradt. Szeretném bemutatni a zenekar tagjait. Csörgöknél Imre Csabi, Horváth Feri, Mészáros András és Szabó Balázs. A szintetizátornál Kemenszki Laci, kókáknál, nagy kókánál Domai Laci, kis kókánál Fekete Balázs, a vokalista énekesnő Aranyos Irindó, a gitároknál Szirmai Robi, harangozó Botont és Berkes Jocó. A basszusgitárnál Trócsányi Gergő, és ő egyben zenekarvezető is. A dobfelszerelésnél és az éneknél Zemály Anorkátát is hallották. További szép estét!